És miniszterelnök úr, abban, hogy most megállt a korábbi évekkel ellentétben, nem ment be, hanem válaszol a kérdésekre, abban van szerepe a Magyar Péter által jelentette nyomásnak? Nem, egyszerűen hiányoztam. Áldás békesség! Orbán Viktor idén tusványosan kiadta az új jelszót, hogy nemzeti érzelmű, bátor, fiatal harcosok kerestetnek. Ezért a toporzást a fiatalok között el kell kezdenünk, még most, és még nekünk. Köcsén arra kérdeztük a piknikre érkezőket, hogy mi lehet a baja a Fidesszel, a fiataloknak, és hogy áll a kormánypárt a toborzással. Orbán Viktor a tusványosi beszédében a fiatalok megszólítását jelölte meg egyik fő feladatnak. Hogy állnak ezzel a toborzással? Hát én sehogy. Dolgozom én személyesen is az ügyön, most lett vége a nyárnak, már bízom benne, hogy meg fogja látni, mire jutottunk. Ezzel engem nem bíztak, meg fiatal se vagyok már. De kevés a fiatal a Fideszben? Ez problémának érzed? Nem csak a Fideszben, szerintem az országban is. Ki foglalkozik ezzel a pártomban? Hát egyelőre senki, ez mindenkinek a saját józan esze, hogy minden korcsoportban meglegyenek a támogatói. Ez nem egy olyan nagy ügy, vagy nem egy olyan nagy dráma. A fiatalok között is a Fidesz szavazókkal vannak a legtöbben, nem tudom olyan pártot mondani, amelyet többen támogatnak a fiatalok, mint a Fidesz. Tehát érdemes megnézni a közül. És akkor Orbán Viktor például tusványosan miért fogalmazott úgy, hogy bátor, nemzeti érzelmű fiatalokra van szükség? Hát mert bátor, nemzeti érzelmű fiatalokra van szükség. El tudom képzelni, hogy nehezen megy ez a dolog. Biztos, hogy ki kell találni valami újat. Hát a Fiatal Demokraták Szövetségének a törzsgárdája már nem fiatal. Demokratának nyilván demokrata, de nem fiatal. Miben látja annak az okát, hogy a Fidesz kevésbé népszerű a fiatalok körében? Ez egy izgalmas kérdés. Engedje meg annyit, lehet, hogy így van. Hát nem tudom. Hosszú ideje kormányoz a Fidesz. Nagyon-nagyon nehéz ilyen sokáig szinten tartani egy pártnak az érdeklődést, a vonzerőt. A fiatalok mindig lázadnak. És a Fidesz az nem egy ilyen lázadó hely? Nem a Fidesz nem a lázadó hely, hanem ahhoz meg kell érni, hogy valaki felfogja. Fidesz nagyon népszerű a fiatal korinkot. Hát szerintem, hogyha megnézzük a közvéleménykutatásokat, a Fidesz még a fiatalok körében is messze a legnépszerűbb párt. A nyári közvéleménykutatások alapján a 30 év alattiaknak a 70%-a szeretne kormányváltást, és egyébként pedig a Fidesz szavazóknak csupán 19%-a az, aki 19 és 39 év között van. Még egyszer mondom, a Fidesz szavazók, a fiatalok között is a Fidesz szavazókkal vannak a legtöbben. A számokat nem ismerem, nincs, látom a gyerekeimet. Mik az önök számai? Nem tudom megmondani, mert nincs friss mérés a zsebemben, de hát én látom a gyerekeimet, meg a gyerekeim barátait. Ott rend van a fejükben. Szerintem a fiataloknál alapvetően van egy elzárkózás a politikától, de hogyha ez így van, feltéve és egy pillanatra megengedve, ahogy ő mondja, akkor az nekünk egy feladatunk, én magam is személyes feladatomnak tekintem, hogy ezen változtassak. Én 40 éves vagyok, hát hogy is mondjam, csak fiatalnak már nem mondható, időnként még összejön egy-egy jobb nap, ha összeszedem minden erőmet. Nekünk az a célunk, hogy mindenkit képviseljünk, és természetesen, hogy az elmúlt 14 évben sikerült be is bizonyítanunk, velünk még az is jobban jár, aki nem ránk szavaz. A bal oldalra ez nem igaz. Várjuk meg a választást. Azt tudom mondani, hogy 45%-ot kaptunk a választáson, a második pár utánunk következő legerősebb meg 36. Hol írjam alá 26-ra ezt? Hogy látja, vannak utánpótlás problémák a Fideszben? Nem tudom. Én már kifele megyek. És hogyha az utánpótlást részét nézzük, tehát nem csak kifejezetten a szavazókat, vannak utánpótlás problémák? Ugye Lázár János ezt tematizálta a tranziton. János nyilván másként látja, hogy egy mezővárosnak a képviselője. Én a fővárosi szemben keresztül egész másként látom, szerintem rendben van ez is. Én azt gondolom, hogy a Fidesz-KDNP politikai közösségben kiváló emberek vannak minden korosztályból. Elkötelezettek, lelkesek és hazafiak. Bárcsak hazafiak lennének a másik oldalon is, sajnos nem ezt tapasztaljuk. Itt Köcsén mennyi lehet az átlag életkor? Fú, fogalmam sincs, szerintem nagyon sok a fiatal. Onnan tudom, hogy egy csomó ember van, akit én nem ismerek. Azt nem tudom megmondani. Ez egy egész más, hogy kit hívnak meg, ez nem egy reprezentatív korosztály. Mindjárt bemegyek, megnézem, és majd valahogy kisúgom önöknek. Igaznak érzi még a Fiatal Demokraták Szövetsége elnevezést a Fideszre nézve? Én úgy gondolom, hogy elég fiatal. Ha a fiatal alatt azt értjük, hogy innovatív és adaptációs képességei, a rugalmassága az kiemelkedő, akkor még mindig fiatalok vagyunk.